Helyzetjelentés. Úgy tűnik, hogy elkészült az 1-2-es balun. Ö, hát megjöttek a csavarok, úgyhogy összeraktam, összeforrasztottam. Igyekeztem esztétikusan, hát amennyire sikerült, annyira sikerült. Ahol sarúzva vannak a vezetékek, ott rá is préseltem, meg rá is forrasztottam. Úgyhogy ez elvileg bírni fogja. Hát majd az antenna vezeték végére felrakom ezeket a jó kis sarukat, és akkor úgy szépen ezt így majd be lehet szorítani. És hát kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz az eredmény. Már csak a tetejét kell fölrakni, úgyhogy ez a jó kis vízhatlan fehér, nem tudom micsoda, ez így beleilleszkedjen itt ebbe a vájadba. Bele lehet préselni, és akkor szépen rá lehet tenni a tetőt. És akkor 4 csavar az úgy megfogja. Meg is mértem, majd bevágom azt a képet, ahol a NanoVNA-val megmértem. Ez volt a kis lezáró ellenállásom. Hát 100 ohmot nem tudtam csinálni, csak ilyen 120-at. De az SVR így is, hát a teljes rövid hullámú tartományban egy 6 alatt volt. A 10 méter felé már azért olyan 1-6 fölött egy picivel, de ott volt a legnagyobb. És hát ez ugye adódhat a lezáró ellenállásnak az induktivitásából. Hát majd most már meg lehet csinálni a téglányt, ezt a kis horizontális quad loopot, és hát meglátjuk, hogy milyen eredmények jönnek majd azzal. Azzal is kell majd egy kicsit FT8-ozni, meg egyebek. Na hát, köszönöm a figyelmet!